Meg susit fogtok sütni. És a testünkön találjuk. Ezzel majd hogy is hívnak téged? Nem tudja kimondani a sushi. Sushi. Annak a hasába fogod enni. Hasába. Ti fogjátok abból enni. A sluszlit. Sluszli. Sushi. Mindegy, szarok rá. Mondd, hogy moszkvi sluszkulcs. Moszkvi sluszkulcs. Sushi? Sushi. Sluszkulcs. Sushi? Slusi. Mi van? Sushi. Sushi. Na, sushi. Az jó. Ez még Sushi. Sushi. De várjál, mert 10 másodpercről elfelejti. Az előbb is játszottunk vele. Sushi, sushi, minden van. Mit mondott nekünk a Marci? Mit kell kimondanunk? Mit te biztos tudod? Rózsaszín sündisznócska. Volt az egyik, meg volt a igen, rózsaszín lazacos sushis valami. Lazacos sushi, Jaj, rózsaszín tényleg. sündisznócska. Na ezt mondta. Ezt nem bírtam kimondani. Rózsaszín sündisznócska. Kész, már belebotott a nyelve. Lazacos sushi, rózsaszín sündisznócska. Sushi, rózsaszín sündisznócska. Na ezt mondd ki. Még egyszer. Lazacos sushi, rózsaszín sündisznócska. Lazicos sushi. Na várjál, még egyszer. Lazacos Lazacos sushi, sushi. rózsaszín Rózsaszín sündisznocska. Sündisznocska. Na, lazacos süni. Vagy mi van? Várj, hogy van? Rózsaszín süni. Vagy mi? Basz meg. Na, hogy van? Jó Istenem! Lazacos süni. Lazacos sushi, rózsaszín sündisznócska. Lazacos Sushi, na, lazacsos süni, vagy nem lazacsos... Sushi, rózsaszín sündisznócska. Várj, hogy van? Na, lazacsos... Sushi? Sushi? Na, sushi. Rózsaszín sündisznócska. Rózsaszín sündisznocska. Sündisznocska. Aha. Na, lazacsos süni. Na, lazacsos slusi, rózsaszín sündisznocska. Igen. Na, sündisznocska. Jó volt. Na, lazacsos lüsli, rózsaszín sündisznocska. Na, menni fog ez. Ülj a fiam egyes. Menni fog ez, gyerekek. Menni fog. A sushi még mindig nem megy. A süsli nem megy. Sushi. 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 Megcseréled, nem sus, vagy nem sushi, hanem sushi. Sushi. Az. Bravo, sushi. Bravo. Sushi. Na, lazacos sushi, rózsaszín sündisznocska. Tehát akkor most Bazzag a izé megy, mi a csegaviszú, az megy. Rózsaszín sündisznocska. Lazacos nem kell erőltetni. rózsaszín sündisznocska. Lazacos sushis, rózsaszín sündisznocska. Na még, tovább. Lazacos sushis, rózsaszín sündisznocska. Lazacos sushis, rózsaszín sündisznocska. Rózsaszín már is. Rózsaszín. Rózsaszín. Na, ő is már. Lazacos sushis, rózsaszín sündisznocska. Rózsaszín sündisznocska. Rózsaszín sündisznocska. Lazacos. Hogy van az a fekete bikapata kopog, a pepita patika kövekem? Lazacos sushi, rózsaszín sündisznocska. Ezt mondd. Fekete bikapata kopog, a pepita patika Na kövekem. jó van, mi már le, mi a ki sem tudom, mondja, mi van? Fekete bikapata kopog, a Fekete pepita bikapatak. kopata. Fekete bikapata kopog, a pepita patika köveken, de ezt gyorsan kell mondani. A fekete bikapata kopog a pepita patika köveken. Bikapata. Fekete bikapata kopog, a pepita patika kövekem. Dam. Fel sem fogom, amit mondom. Én sem. Esít az agyamig. Fekete patka, papa. Fekete bikapata Fekete bikapata. kopog, Kopog. a pepita patika A petike köveken. patika köveke. Petike patika. És ezt kell gyorsan, hogy fekete bikapata kopog, a pepita patika kövekem. Jó van. Mondom. Akkor csak mondjad, anya. Én biztos, hogy nem. Jól, elmondom szerencsétlen szótad. Jó van, mondja csak, hogy... Én biztos, hogy nem. Nem bírom. Volt még valami ilyesmi. Mi? Egy picike pocak, pocin pöckot, egy picike pockot, ez a pocin pöckot, picike pocok, pocin pöckot, tehát pocin pöckölő picike pockot. Jesszus, atya úristen. És az a ipfai papnak fapipája van, na én azt sem tudom.
Nem Az tudom, hogy van. ipafai papnak Papipája fapipája van, ezért az Micsoda? Az ipafai ipafai papnak papipája van. fapipa, vagy valami ilyesmi. Pipának a... Mi? Bassza meg a pipa. Bassza meg a pipa, így van. Én maradmatok a pipától. Ez jobban megy. Bassza meg a pipa. Ez jobban hangzik, úristen.